Ha nem veszted fejed, mikor zavar van, s fejvesztve téged gáncsol vak, süket. Ha kétkednek benned, s bízol magadban, de érted az ő kétkedésüket, ha várni tudsz, és várni sose fáradsz, és hazugok közt se hazug a szád. Ha gyűlölnek, s gyűlölségtől nem áradsz, s mégsem papolsz, mint bölcs, kegyes galád, ha álmodol, s nem zsarnokod az álmod, gondolkodol, s becsülöd a valót, ha a sikert kudarcot bátran állod, s úgy nézed őket, mint két rongy csalót, ha elbírod, hogy igazad örökre maszlag gyanánt használják a gazok, s életműved, mi ott van összetörve, silány anyagból építsék azok, ha mind, amit csak nyertél egy halomban, van merszed egy kártyára tenni föl, s ha vesztesz, és elkezded újra nyomban, nem is beszélsz a veszteség felől, ha paskolod, izmod, inad a célhoz, és szíved is, mely nem a hajdani, mégis kitartasz. Bár mi sem a célhoz, csak akaratod int, kitartani. Ha szólsz a néphez, s tisztesség a vérted, királyokkal jársz, s józan az eszed, ha ellenség, de jó barát se sérthet, s mindenki számol egy kicsit veled. Ha a komorperc 60 pillanatja egy távfutás neked, s te futsz vígan, tiéd a föld és minden, ami rajta, és ami több, ember leszel, fiam.